A városnak önkormányzati média portfóliója van. Ebbe tartozik a Pécs Ma elnevezésű online hírportál, valamint a Pécsi Hírek nyomtatott kiadvány, melyet ingyenesen minden pécsi háztartás elviekben bizonyos időközönként megkap. Ezeken a felületeken gyakorlatilag csak a pécsi baloldali polgármester jelöltje kap megszólalási lehetőséget a szeptember 22-én megismétlendő Megyerkertvárosi képviselőválasztás kapcsán, állítja Barkóczi Csaba, fideszes önkormányzati képviselő. Ez a pécsi 15. egyéni választókörzet, ahol szavazategyenlőség volt június 9-én, és most meg kell ismételni a voksolást. Itt ennek kapcsán ugye a különböző jelöltek, különböző formációk jelöltjeinek a bemutatása az kulcsfontossággal bírna, de gyakorlatilag az online felületen a polgármester jelöltje az, aki minden anyagban, illetve a bemutatkozó anyagában és a lap címlapján szerepelhetett. Később ugyan a Mi Hazánk jelöltjével is lehoztak egy interjút, de az már egy oldalfelületen jelent meg, és csak nagyon rövid időre volt ott elérhető, utána már csak konkrét kereséssel lehetett ezt elérni az oldalon. Ez meghatározott ideig nem is került ki, tehát az utolsó által nézett időpontban nem is került ki a közösségi oldalára a Pécsma portálnak, szemben a másik, a polgármester által indított jelöltnek az interjújával. Barkóczi Csaba érvelésében azt is elmondta, a lap nyilvánosan deklarálja azt, hogy azok a jelöltek, akik az ő által a helyi fideszes médiának meghatározott orgánumokban megjelenhetnek, azok a városi hírportálokon, kiadványokban nem szerepelhetnek. Ami azért egy súlyos diszkrimináció, hiszen ezt a lapot valamennyi pécsi adófizető polgár tartja fönt, más oldalról pedig nem teljesen világos, hogy milyen logika alapján kizáró dolog az, hogyha valaki mondjuk a helyi jobboldali vagy kormányoldali nyilvánosságban megjelenik, az mindjárt nem jelenhet meg a városi oldalakon, ellenben aki például a baloldali vagy kormánykritikus oldalakon kiemelt megjelenési lehetőséggel bír, őre a városi tulajdonú médiában ezek a korlátozások nem vonatkoznak. Azt gondoljuk, hogy ez mind jogszabályilag, mind pedig etikailag nagyon súlyos kérdéseket vet fel. Ezért az ügyben a Nemzeti Média és Hírközlési Hatósághoz fordult a pécsi Fidesz frakció. Azt remélik, hogy egy méltányos döntés születik, ami elítéli ezt a fajta választási kampánygyakorlatot, amelyet most a pécsi önkormányzati médiában alkalmaznak.